Göbi, mondd el, mi történt? Ennek a rohadt Ducatónak az ajtókapcsolója szétesett, vettem egy utángyártottat, most kapcsolja, hallom, hogy a relé zúg, vagy kattan az ablakban, illetve az ajtóban, de nem jön fel az ablak. És a vicces, hogy a túloldali ablakot sem működteti, de ott is lehet hallani, minthogyha működtetné. Szóval most így áll a helyzet. Megérkezünk és szétszedjük. Nem probléma, hogy valami szar, az elég gyorsan. Jaj, te ne szurkoljál, itt mi van? Mondjad el inkább. Mi a helyzetjelentés? Ne szurkoljak, sírva kérlek. Én vettem rá, hogy kezdjen megcsinálni. Mazózni akart egész éjszaka. Úgyis bekéreckedtek volna hozzám, hogyha nagy a gáz, tudom. Doktor úr? Igen? Hagyd egy kicsit, koncentrál. Én nem tudom, mert most megmutatom. Made in Italy. Ha belevilágítasz a kamerába. Így van számozva a biztosíték. 36, 52, 45, 46, 34, 39, 41, 47. Találd meg! Doki, azt ha rövidezáljuk a kapcsolót, nem húzza fel az ablakot? Nem, mert komfortmodulos. Az nagyon fontos. Látod, ez nagyon jó. Nagyon jó. Hányszor sírtad vissza az öreg Karman? Ez alatt az út alatt. Komfortos ablakkal. Tánya is ezt mondta, hogy ott 2 perc alatt levettem a kárpitot, felnyomtam az ablakot, azt betámasztottuk. De most magyarázzuk el azoknak, akik azt mondják, hogy miért nem zárod rövidre a 2 kábelt, azt húzza föl magát? Azért, mert vezérlő kapcsolók vannak egy kicsi elektronikával, és a komfortmodult vezérli, és a komfortmodul vezérli ki egy valószínűleg relén keresztül a nagyobb áramot a motornak. Tehát nem úgy van, hogy a kapcsoló egy relét kapcsol, hanem a komfortmodul. Ha most fognánk a Warburg akuját, leszednéd az ajtókárpitot, és direktben rákötnénk a motorra, úgyhogy lehúzzuk, hogy vissza nem tápláljunk áramot, akkor föl tudnánk húzni. Valószínű, de ahhoz le kell venni a kárpitot, ide kell hozni az akkumulátort, kell hozzá. Az akkumulátor itt van, nálunk. A taksit tudok adni, na, előbb, kezdjük az elején, nézzük meg a biztosítékokat. Először nézzük meg. Én annyira sötét lesz. Annyira néztem, hogy leszedi az ajtókárpitot. Távozz tőlem, sántán! Apake szatanász! Laci, a multimétered? Tudod nekem mi a dolgom? Hogy a leesett rádiókódját őrzöm. Mert ez tudod, tipikusan az, ami aztán ilyenkor meg kiesett neki a magyar nyelvű használatú utasításból. És ez nagyon fontos. Hát most én ezt fogom, mert amíg fogom, addig nem esik le, és nem vész el. Úgyhogy ez itt most itt van. Bruder, akkor neked nagyon fontos szerepet. Megtaláltam a szerepemet. Kérdezted délelőtt még, hogy minek vagy itt? Tessék. Szerelek. Ennyi. Ennyi az egész, csak ez nem az a hagyományos, Hát ez tényleg nem. ez ilyen sok vezetékes. Szovjet haditechnika. Meg tudod, amikor mondják, hogy összeérinteni, ezt sem, hát nem tudod egyszerűen összeérinteni, egy ilyen tűzét, meg ez tényleg az lenne a végén. És hogy égett le a komfortmodul az ajtóba? Most az úgy volt, hogy azt mondták a kommentelőink, érintsük össze a vezetéket. Tudod, mint a filmekben. A pirosat vagy a kéket? Még egyszer próbáld meg hátha. Bárcsak a Crafter lett volna hátul 195 széles, nem dugom vissza. Bárcsak a Crafter. Egyre jobb a hangja. Tehát van itt valami.
a kapcsoló valamit működtet, csak mint Lehet, hogyha hogy nem ezért. kiakadt ott benn valami mechanikus probléma van. Mert hát Abba az ajtóba is? Hirtelen? az a másik, az nem Gevike. Csak a Pistának úgy tudom a zsákját apostrofálni, mint egy ilyen siklavernyős zsák, ami sárba esett és úgy maradt. Na, szerinted mit csináljunk? Ez nagyon sok vezet. Ez 8. Itt mi van benne? Ez csak... Ebben van a központi zárnaka. Hát nem tudjuk, hogy melyik Kapcsolója. melyik. Vagy tudjuk? Ön ezt jól megmondta, nem tudjuk. Hát figyelj, Google a legjobb barátom, nem? Milyen autó? Zsuk? Várj. Bárcsak zsuk lenne, már rég túl lennénk rajta. Mindenki hozzáteszi a magáét, én például hoztam gőnrokot. Meg már csináltam. Na, látod? Nézzük meg, hát van mi. Az a baj, hogy hideg van, az ha remeg a kezed, akkor a mikroelektronika, akkor ne nyújj hozzá. De ez, tudod miért van rajta vadász? Mert a célzóvíz. Ha jártam a vadásznak, akkor Tudod, a fővilágosító. tudod, hogy nem hülyeség a célzóvíz vadászoknál. Na, most mennyit ad? Tőled nem, én tőled aztán tényleg nem sajnálom. De ezt mondja, nézd meg, hallod? Azt De mondja, bazd nem meg, tudod mibe sajnálja. került? Ez 1800 forint. Hát figyelj, De neked van még orosz? Franc. Na. Arra várok, hogy Azt kéne csinálni, hogy megfogod édesanyád kezét, azt elballattok kisegítőiskolába. Laci ráadja a delejt. Figyelj, csináljuk úgy, hogy középről, Lenne a legszebb, hogyha lefele indulnál. Mozdulj! középről jön egy pozitív, jó? Még szerencsé, hogy van egy perénk. Középről egy pozitív. Én már láttam őt autót szerelni 2 napig. Nem lett jobb. Legutóbb, de ez más. Jó lett, csak véleményes. Tudom, mert én is 8 órát szoptam. Jó, hát igen, ott azért voltak nekünk olyan problémáink. jó, akkor berakok YouTube barátot. Figyeljetek, az olasz, Itt egy olasz pozitív. autónál. Figyelj! Melyikre kell? Mondom, hogy a két középső, két nagy középső. Oda be! Oda be. Az nem fogja kiadni. Mert ott minden mást szedjük szét a csatlakozót. Ha? Vagy blankoljuk itt meg Szedjük kicsit? szét a csatlakozót. Blankoljuk itt meg De nézd meg, kicsit. hogy szét lehet szedni. Szétpattintós? Úr Jézus. Várjál, onnan nem tudok rám menni? Nem, ott be van dugózva. Várjál csak. Volt itt egy ilyen pici. Az olaszok felfedezték az ablak zsirafbák K betű alatt az, hogy komfort elektronika. Szerintem, te mennyit aludtál, Laci? Én ilyen 27 percet körülbelül. Én sokat meg végre puha ráhely. Tényleg, te aludtál? Jön ide a kamerával. Azért, mert ti nem tudtok aludni. Most húzogatjátok azt a tolóajtót. Melyiket? Hát a buszotokon. Igazából tolóajtó? most, de valakinek van. A Brudernek van. Most arra Meg a várunk, Gövinek. hogy megébredjenek a házlakosai, hogy át tudjunk Petivel slattyogni, és a porhüvelyünket vízzel megtiszteljük. Elvileg fel vannak. De miért nem írnak akkor vissza? Mert Bencének már visszaírtuk. Na mindegy, majd ha megy a Bence, megyünk mi is. Megisszuk a kávét. Kitaláltam a mai forgatást, hogy hogy lesz, hogy jó legyen. Mikor találtad ki? Kicsit éjjel kigondoltam, és elraktároztam a memóriámba. De el kell mondanom gyorsan, mert rövid távú ki fog menni. Majd elmondom a Bencének. Várjál. Kicsit borult ez a rossz idő mindent. Egy dupla sajtburgert létszeres krumplival és keverétek ki a bubit a Jó. kólából, köszi. Peti jó aludt? Vagy még mindig alszik? Nem, mindenki jó van. Petire raktunk ilyen, ugye most egy ilyen keményítő terápián megy át, úgyhogy a plüss állatokról most tettük át a pozdorja lapállatokra. Fa állatokkal aludt. Ma este baltákkal és szalagfűrészekkel fog. Holnap már szögek, aztán utána kézigránát, hogy 10 nap után egy igazi férfi legyen belőle. Hol van ez a jó gyerek? Ott fekszik. De jó helye volt, mert adtam neki Mr. Frankit, egy kakaurat, ledobtam neki este. Csak hát azért a tegnapi pörkölt linciné, az eredményezett egy olyan szagot, hogy rá lehetett támaszkodni, amikor kinyitottad az ajtót. Megkaptak ki képzést? Hát azt meg, Ez nem még is csak az az volt a baj első hajnalban, tudod, hogy mire keltünk, gyere? Ja igen, ezt mutasd meg. Na mire? Hát én erre rátaladtam, és ez bekapcsolt, és elkezdtem mosni a busznak az alját alulról. Gyorsan mindenkit fölkeltettem, hogy kinek szól a telefonja, és akkor jöttünk rá, menjünk, nézzük meg, de azt nem mertük. Te jó Isten!
Használja fel. Mindegyik működőképes. Várjál, most épp a szavakat keresem. Magyarországon valamilyen okból kifolyólag mindig is egy picit furán vagy értetlenül ítéljük meg a tehetős, mondjuk ki bátran gazdag embereket. Feltételezzük, hogy hát nem egészen úgy szerzik a pénzüket, ahogy azt a törvény betűje előírja, viszont szerencsére vannak kivételek, méghozzá nem is kevés, és az egyikőjüknél vagyunk, úgy hívják, hogy dr. Káli Géza professzor, és ugye hát róla azt kell tudni, hogy a Káli Intézetek alapítója, és valójában ő az az ember, aki a tudásával, szerénységével, a kitartásával gyűjtötte össze mindazt, amit itt látunk, és még sokkal többet. Sziasztok, Csikó Zsolt vagyok, és dörgicsérő jelentkezem a Káli Autó és Motor Múzeumból. Amin ülök, az egy BSA Empire Star, egy 30-as évekbeli angol csúcsmotorkerékpár, de hát most nem motorozni fogunk, hanem autózunk, addig, amíg lehet egyáltalán számítani az időre. Tehát tegyük át fókuszunkat erre a piros, vajsárga autóra. Amit itt láttok rajta, Borgward, ez egy rég elfelejtett autómárka, különben nem is annyira elfelejtett, mert most nemrég Carl F. Borgward, a cég alapítónak az unokája föltámasztotta a márkát, be is mutattak pár autót, és Kínában el is kezdték gyártani, ilyen nagy villamos SUV-ok voltak, és erre az autóra referáltak állandóan, hogy a nagypapa álma a Borgward, a Borgward, a Borgward. Ezt mutatták akkor a sajtófotókon, és itt Magyarországon van egy ilyen Isabella. Gyerekek, ez az autó azért nagyon-nagyon speciális nekem, mert imádom az olyan márkákat, amelyek túlfejlesztettek, és utána vagy beolvadtak kényszerből valami másikba, vagy tönkrementek, mert Borgward, Carl F. Borgward egy mániákus, én szerintem egy diktatórikus cégvezető volt, szivarozott az irodájában, kitalálta a dolgait, és tökéletes dolgokat szeretett volna csinálni. Övé volt a Hansa, a Goliath és a Lloyd márka. A Borgward később jött be a képbe, az ugye a saját nevét viselte, és azért tartott ennyi márkát a készenlétben, azért csinált ennyiféle autót, mert a háború után, miután neki már nem kellett a repülőkhöz, meg a tankokhoz, meg egyebekhez mindenféle alkatrészeket készítenie, volt egy fém adagja, amit el lehetett használni, és ezt ki kellett használni akkor. Ami fémet elhasználhattál, azt utána piacra tudtad dobni, és meg tudtál gazdagodni rajta. És ez egy csomó autógyárat vagy automárkát üzemeltetett. A Borgward, ez egy Isabella különben, egy Isabella coupé ráadásul, mert ebből sokféle karosszériás létezett. Ez nem Isabellaként született, hanem Borgward Hansa 1500-ként mutatták be, Isabellaként valamire a gyári munkások emlegették. Isabellázták, aztán a 55-ben mutatták be, az 55-ös készleten nem is volt rajta az Isabella felirat, csak az, hogy Borgward 1500, és később 56-ban rákerült az Isabella felirat is, mert annyira megtetszett. És ebből azért egy jó darabig egy ilyen német legenda lett. A Borgward márka akkor nagyjából a Mercedes alatt volt, de jóval az Opel, a Ford és a többiek fölött. Tehát a BMW akkor ugye még nem nagyon számított, BMW 502-es, ez egy elavult, szörnyű régi
konstrukciójú autó volt, nagy is volt, drága is volt, rendőrök használtak, meg az államférfiak. A Mercedes volt az, amihez mindenkihez viszonyított. A Mercedes volt az erős, a nagy. Ez a kocsi pedig konkrétan a Ponton Mercedesnek volt az ellenfele. Ponton, ez is Ponton karosszériás, a Ponton akkor azt jelentette, hogy önhordó. Tehát nem egy külön alvázra tettek rá egy vékony szerkezetes karosszériát csavarokkal, hanem az egészet egybe csinálták, mint a mai autókat szokás. Ma már minden autó önhordó, ugye? Ezért is hülyeség, hogy alvázszám van bennük, mert nincs alvázuk. A Borgward egy picivel volt csak olcsóbb a Mercedesnél, kisebb volt, ebben 1005-ös motor van. Eredetileg ez a motor, ez 60 lóerővel mutatkozott be, de az még nem így nézett ki, az egy kicsit bumfordibb autó volt, az eredeti Isabella. És az első évében, 55-ben annyira rákaptak a vevők, ugyanis rendkívül jó minőségű kocsi volt, nagyon jó volt vezetni, nagyon ügyes megoldások voltak benne. Az 1500 köbcentiből 60 lóerő már akkor nagyon sokat jelentett. Megpróbálom kinyitni az elejét, és megmutatom közben a motort, mert hát ez az. Azért kerestem ennyi ideig a motornyitó kallantyút, mert semmilyen autóban nincs ekkora motornyitó kallantyú, egy ilyen nagy, külön műanyaggal ellátott durung benne, és minden ilyen minőségi módon van megcsinálva rajta. Nekem volt ugye Ponton Mercedesem, azon például nem voltak ilyen kis rátétek, hogy az ne koppanjon oda, hogy, ugye, mert innen mindig leszedi a festéket ez a biztonsági kampó, hát ez itt műanyaggal védi magát. Ez volt a motorja a Borgwardnak, az elejétől kezdve. Felül szelepelt, oldalt vezérel, tehát itt van benne a vezérműtengely, nyomorudak jönnek föl a szelepekhez, viszont félgömbégés teres a motor, itt vannak a szívószelepek, ott vannak a kipufogó szelepek. Nagyon érdekes konstrukció volt akkoriban, mert akkor minden autó még ugyanazon az oldalon hordta a szívó és a kipufogó szelepét, ami ilyen tömeggyártott kocsi volt. Ez effektív egy sportkocsi motor volt. Nagyon kis tömör motor, és hát sajnos az első években voltak problémák a gyártással. Tehát nagyon jó minőségű volt maga a kocsi, de műszaki problémák akadtak, és az első évben 11 000 autót eladtak, aztán következő évben már csak 7000-et, aztán utána már csak 3000 valamennyit. Az nagyon fájt Borgwardnak, nagyon sok pénze volt ebben az autóban, és akkor jött az Isabella Coupé. Ez az autó. Majd később visszatérünk a motorhoz, most elcsukom előletek. Úgy, ennyi volt becsukni. Az Isabella Coupé az egy nagyon érdekes tetővonal, tehát ezt az egész tehát a normál Isabellának sokkal szögletesebb a tetővonal, az egész egy ilyen bucibb dolog, nem ilyen szép a hátsó íve. Ezt külön arra gyártotta Carl F. Borgward, hogy legyen egy ilyen eye candy modell, ami miatt elkezdenek özönleni majd újra a vevők, újra el tud adni 11 000 autót, és ettől tényleg megőrültek a népek. Mire a Borgward Isabella Coupé kijött, addigra ennek a technikának már kiszedték az összes gyerekbetegségét, addigra ez a technika működött, még mindig nagyon finom volt, és gyönyörű volt. Ez az autó, ez mesél. Nézzétek meg ezt a díszlécet. Hát hol a fenében láttok ilyen díszlécet, amik középen préset persze voltak, de nézd meg, és követi itt a sárvédő ívét. Hogy ez hogy domborodik itt, hogy milyen gyönyörű amerikaiasan jön így végig ez a króm, ami egy nagy sarkos, piros hátsó lámpában végződik. Nézd meg ennek a hátsó ívét, és most egy csomóan elkezdik majd mondani, hogy aha, Wartburg Coupé. Hát gyerekek, ez az autó, ez 57-ben megvolt coupéként. Már 56 végén bemutatták. Wartburg Coupé mikor jött? 56-ban jött a Wartburg, ugye? Ez után. És még azután jött a Coupé, tehát ez volt előbb. És hát ugye a Borgward féle embléma, hát a formáját azt ismerjük, sokaknak a Renault jut eszébe, meg sokaknak más, és hát ezen már persze rajta volt az Isabella felirat. Maga az autó különben klasszikus német technika, tehát elől kettős keresztlengőkarok, hátul pedig lengőtengely, ahogy a Ledwing autók óta mindegyikben. A lengőtengelynek az az előnye, hogy sokkal kellemesebb rugózást biztosít, és nem pattog annyira. Hibája, hogy ugye be tud csuklani, és változik a nyomtáv, miközben rugózik az autó, ezt érezni is a kormányán mindig, ahogy riszál. Különben pedig
nem létezett 4 ajtósban, tehát ezt ugye 56-tól 62-ig gyártották ezt az autót, végig csak 2 ajtósban létezett. A kombija is 2 ajtós volt, a limuzin is 2 ajtós volt, ez is 2 ajtós volt, értelemszerűen. Hátul különben nincs benne sok hely, csak egy ilyen szükségülés, ugye ez a szép kivitel volt. Előrehajtom neked, Peti, tessék. Ez a szép kivitel volt, nem a kényelmes, ez inkább csak egy ilyen pakoló hely, egy döglött légyel a padlón. A műszerfala, hát gyerekek, ugye nézzétek meg, tehát aki ettől a műszerfaltól nem alél el, ez az aranyozott bevonat, nézzétek meg a grafikáját az egésznek, a dupla hamutartót, és ugye ennek a kocsinak már 2 oldali külön szabályozható fűtése volt, nézzük, minden meg van kettőzve. Igaz, hogy akkor már a Mercedesnek is, de a Mercedes ehhez képest egy nehezebb, kicsit ügyetlenebb jármű volt. Ugye a Mercedes ponton, mondjuk ez egy 60-as autó, 60-ban a Mercedes ponton 1900 köbcentiből 65 lóerőt tudott. Ez 1500 köbcentiből ez a motor, az Isabella Coupé erősebb motorja már 75 lóerőt tudott. 50 lóerő per liter. A 70-es éveknek a tipikus liter teljesítménye. És ez a kocsi, ez az 50-es évek végén már tudta ezt. Nagyon-nagyon előre haladott volt. Különben itt van benne a szabványos német kormányzáras gyújtáskapcsoló. Ilyen volt a különben a Steyr-Puchokban is, meg a Ponton Mercikben is. És hát persze kormányváltós, mint akkoriban minden autó, 4 gang előre, mind szinkronizált természetesen. Mutatom azt a motortérnyitót, látod? Ez a motortérnyitó, ez az óriási kallantyú, gyönyörű míves fogantyúval, ez pedig ugye a kézifék, az esernyő kézifék, ez akkor minden autóban ilyen volt, fényváltó kapcsoló a lábnál, akkor is ilyen volt minden autóban. Szóval ez azért egy tipikus német autó, nagyon jó minőségben elkészítve. Ja, keret nélküli ablak, ugye? Maga ez az autó egy német restaurálás, tehát itt a Káli Múzeumban nem is tudnak róla sokat, hogy pontosan mennyire van megcsinálva, de hát ahogy én ezt elnézem, nagyon. Nézd meg, hogy egy idegen dolog van rajta, ez szerintem egy állólámpás Mercedes generátor, ez a vékonyfülű, meg itt van az áramhatárolója, ez is egy állólámpás, tehát ez egy későbbi elem, mert ugye ezek dinamós autók voltak, de különben minden eredeti rajta. Ugyanúgy megvan a korpap probléma a tengere, a papundekliből készült fűtéscső, ezek mindig szét szoktak mállani, érdekesebben megvan. Hát a kétkörös fékrendszer az szerintem akkor még nem volt, ez még egykörös volt, de hát különben itt minden nagyon, látod? Vízszivattyús a hűtőköre, ugye akkor még nagyon sok autóban nem volt szivattyú, nagyon sok autó termoszifonosan keringette a vizet, tehát a meleg följött, aztán valahogy attól keringett benne, de ennek már rendesen szivattyúval és termosztátos vezérléssel látott rendszere van, és hogyha megnézed, akkor ami nekem nagyon megütötte a szememet, hogy sokáig kerestem a kormányművet, és nem láttam a gépészeti térnál. Peti, innen, gyere ide, innen látod, ott benn van a kormánymű, látod? És így jön végig a kormányoszlop föl a kormányig. Ugye ez minden autónál, még az akkori autóknál is, a Pontonnál is innen belülről volt, csak ez annyira korai önhordó karosszéria, hogy még a csőrös autók keskeny motorterében gondolkoztak, ilyen keskenyre csinálták az egészet, és hatalmas doblemezek vannak, mert hát valahogy nem jutott eszükbe, hogy szélesebbre kéne ezt építeni, mert akkor belülre került volna ide a kormánymű, ahogy minden autóban van normálisan. Ebben nem. Még egy részlet, nincs gázteleszkóp, hanem torziós rúd van ide beépítve, látod? Itt oda van csavarozva, egy rúd, még egy rúd, ezt tartja nyitva, ezt a bazinagy géptetőt. És nem könnyű. És működik. Most is működik. Most is nyitva marad, nem kellett kicserélni. Úgy. És ez be van csukva. Megmutatom nektek, gyerekek, hogy indulunk el egy ilyen borgarddal. Itt van lent az esernyő,
kézifék, ezt így el kell fordítani, most kiengedtem a kéziféket, nem szabad meghúzni közben a motortérnítót, meg ahol lehet lecsapni. Stereo szellőző rendszerünk van, ami nagyon érdekes, vészvillogó az 50-es években, vészvillogó, érted? Nem volt az autókban vészvillogó, a 60-as évek közepén lett kötelező Németországban, és utólag berheltek beléjük mindent, miben 10 évvel korábban volt. Váltó olajszint jelző, érted? Váltó olajszint jelző. Hát egészen hihetetlen dolgok voltak benne. Most hátra akarok elindulni. Azért ennek is olyan ám a kormányváltója, mint a Pontoné, hogy ilyen szó-szó. Külön lehet mindegyik lámpát kapcsolni. Látod? Távfény, vagyis hát ez a tompított, parkfény, helyzetjelző, ez nem is tudom micsoda. Ez mind lámpa itt, elő lehet adni rajta egy nagyobb Bach-orgona koncertet. Csak ez az egyetlen, ez a ventilátor, ugye. Szivató, ez nem tudom micsoda. És ugye a gyönyörű Isabella felirat, dupla hamutartó, dupla. És ugye a kesztyűtartó, fedelépe, épített óra, és ez a BMW-nél hátulról nincs letakarva, ennél le van. Abszolút igényesség. Ami olyan nagyon furcsa benne, hogy most eléggé erősen hátradőlve ülök, bár nem szoktam így vezetni, mert nagyon rám jön a kormány, meg rám jön az egész olyan pici. Tehát ennél azért egy ponton sokkal nagyobb autó volt. Kb. Így ment különben az én pontonom is, ugye ott egy nagyobb motor, tehát nyomatékosabb motor, kevesebb lóerővel, tehát fönt kevésbé pörgött, tehát ezt most nem fogom meghajtani, mert nagyon rég ment ez a kocsi. De a váltóérzete az ugyanolyan, tehát ez a korabeli német váltó, amit most élünk. A tükrök persze, mint akkoriban minden tükör, annyira hitványul, nem kicsinyít, a tetőperemét látom benne, a külső picike, abban se látok igazán jól, tehát ezeket nagyon nem a tükrökre optimalizálták, bár a német autókon legalább volt külső tükör. Érted? Mert utána, az olaszokon, meg a franciákon semmi nem volt ilyen. Volt napi számlálónk is, ugye? Azért az sem egy utolsó dolog. És hál' Istennek ez a teherautó itt megáll. A kormánya az jobb, mint a Mercedesé szerintem. Egy elég pontos kormánymű van benne, pedig ez is egy globoidcsigás rendszer, lehet, hogy csak nincs elkopva. Különben ezeknél ugye itt ezeknél az autóknál nagyon fontos, hogy nem mindig a típust teszteled ilyenkor, hanem a konkrét autót, hogy mennyire van megcsinálva. Ebben van egy kis remegés. Szerintem a motoron még lehetne tuningolni, de hát Peti, aki gondozza ezeket az autókat, a Káli professzornak, ő mondta, hogy hát ez nagyon keveset megy ez a kocsi, és az autó halála, hogyha nem mennek vele eleget. Különben a lengő tengelyes hatást nem érezni rajta annyira, mint a Mercedes. A Mercedesnek jobban mozgott a hátulja. Ez egy ügyesebb futóművű autó, szerintem. Én úgy gondolom, hogy ezek miatt is szerették ezeket az autókat jobban annak idején a vevők, mint a Mercedeseket. Nagyon szép belül minden. Az ülés kicsit lapos, tehát úgy nem tart. A Mercinek ennél jobb ülése volt, az Opeleknek is jobb ülése volt. Ez egy sportosnak szánt autó. Nyilván mindent lejjebb vettek benne, és ez át lett alakítva egy magasabb üléspozíciójú valamiből, mert a normál Borgward 1500 az ennél egy kicsit ilyen polgáribb használatú jármű volt. De szépen működik. Én ezt a remegést kivenném belőle, de meg egy picit kéne rajta szelepet állítani, de különben lehet ezzel járni.
Professzor úr, az első kérdésem az autókkal meg a motorokkal kapcsolatos, hiszen azok uralják itt a terepet, hogy igazából honnan jött ez a vágyódás, honnan jött az igény, hogy itthon legyen egy ilyen hely. Ez így lett régi álom ez, vagy csak a hazaköltözéssel vált valósággá? Menjünk egy kicsit vissza a kezdetekhez. 1943-ban a világháború vége felé születtem Magyarországon, és gyakorlatilag én a 40-es évek vége felé kezdek visszaemlékezni 5-6 éves koromban. Abban az időben Magyarországon autók és motorbiciklik nem voltak. Tehát ez akkora kuriózum volt, hogy valakinek megmaradt a háború előtti motorbiciklije vagy autója, hogy elmondhatatlan. A magyar motorgyártás még nem indult be, tehát az emberek röghöz kötöttek voltak, a faluból el se lehetett menni. Édesapám orvos volt, és 1953-ban kapott állami segítséggel, mint orvos, egy ezüsttankos 125 köbcentis kiscsepelt, és ez az egész megye csodájára járt, hogy ilyesmi létezik, új élet indul, mindenki remélte, hogy előbb-utóbb ő is fog kapni egyet. Ezzel indult meg az én életemben a családi motorbiciklizés, addig csak biciklin jártunk, vagy gyalog. Tehát ez nagyon mély nyomot hagyott bennem egészen gyerekkoromban, és amikor cseperedtem fölfele, középiskolában már édesapám vásárolt egy Pannoniát, vett magának lehetőség volt egy automobilt is vásárolni, és akkor beindult a magyar, kirándulásra alkalmas, Pestre való felmenetelre alkalmas közlekedés, aminek én már gimnazista koromban is része voltam, hiszen 17 éves koromban szereztem meg a jogosítványomat, és édesapám kocsijával természetesen, és én voltam az egyetlen a gimnáziumi osztályban, akinek ilyen lehetőséget, hogy vezethetett autót is. Nagy-nagy ritkaság volt annak idején. Amint egyetemre kerültem, akkor jobbára a tanulmányaimmal voltam elfoglalva, de akkor édesapám már lecserélte az autóját egy 53-as Opel Olympia rekordra, az egy kicsit modernebb volt, ezzel már Erdélybe is elmerészkedtünk az öcsémmel együtt, és elmerészkedtünk egészen Lengyelországig. A lengyel hegyekbe fordult az, hogy előfordult az Opel, hogy felforrt a vize, és az öcsém azt mondja, hát itt nem találunk vizet sehol. Azt mondja, tudod mit? Pisíjünk legalább bele a tankba, hogy legalább egy liter vize a hűtőbe, hogy legalább legyen egy kis energia ahhoz, hogy lemenjünk valahol, akkor kiengedjük és újra töltjük tiszta vízzel. Így is történt, és szerencsésen megjártuk az utat. Amikor én befejeztem az egyetemi tanulmányaimat, teljesen kizárt volt, hogy egy fiatal orvos autót tudjon vásárolni magának. Hát egy hosszú évekig kellett várni, kettő olyan fizetéseket kaptunk, amiből ez lehetetlen volt, és akkor édesapám egyik barátja meghívott az Egyesült Államokba, hogy végzés után, hogy ha van kedvem, akkor telepedjek ott le. Ez meg is történt 1969-ben, onnantól kezdve egy pillanat alatt megváltozott az autós világ is. Másnap már vehettem gyakorlatilag egy héten belül egy 1600-as bogárhátú Volkswagen, az olyan nagy dolog volt, hogy nem tudom, hogy volt-e valaha az életemben olyan autó, amire annyira büszke lettem volna, és annyira szerettem volna, mint az első bogaramat. Ez a 60-as években gyártott
Volkswagenből, itt a gyűjteményben is természetesen van egy, az eredeti fényképpel, ami az Egyesült Államokban készült. Én végig jó kocsikkal jártam az Egyesült Államokban, mert jó keresetű ember voltam. Feleségem is szülésznőgyógyász volt, tehát 2 keresetből soha nem volt gond megvenni a legjobb autókat is, de soha nem voltunk olyan értelemben autógyűjtők a kezdetén legalábbis, mert ugye egy 5 kocsis garázsunk volt, ott ugye tárolási lehetőség nem volt. Feleségemnek volt 2 kocsia, nekem volt 2 kocsim, az 5. helyen pedig állt a motorbiciklim, ami szintén itt van a gyűjteményben, egy lowrider Harley Davidson. MKB Euroleasing, a fejlődés motorja. A műsor támogatója az Axia Kft. Mezőgazdasági és építőipari szolgáltatások szívvel, lélekkel. Műsorunk támogatója a Prémium Flotta kezelő Eurofleet Zrt. Mi mozgásban tartjuk flottáját, mindig, mindenkor. A Speedzone egészségügyi szolgáltató partnere a Hanga Medical. A műsor támogatója az olajshop.hu, már Debrecenben is a Diószegi úton. Ugye önmögött egy nagyon nagyívű, nagyon tartalmas, mondjuk nyugodtan világhírű szakmai karrier áll. Hogyan tudta összeegyeztetni azt az irgalmatlan mennyiségű munkát és energiát az az autózás szenvedélyével, a motorozás szenvedélyével? Hogyan fért meg egymás mellett a kettő időben? Ugye Magyarországon a rendszerváltás megfelelő szabadságot biztosított ahhoz, hogy lehessen autókat tartani, lakást venni, és akkor így félig meddig hazaköltöztem, tehát fele időt az Egyesült Államokban töltöttem, felét kint. És akkor már volt itt házam, kocsiaim, megvettem ezt a nyaralómat már 20 éve lassan, és ennek is volt egy 5-6 kocsis garázsa, tehát úgy kezdtem gyűjtögetni. 4 évvel ezelőtt viszont megszületett az elhatározás, hogy ha valamit csinálunk, akkor csináljuk nagyba. Think big. Do it big. És akkor körvonalazódott, hogy egy olyan 100 járműves, 130 járműves felállítást kéne összehozni. Dörgicse azért adta magát, mert itt van a nyaralom, és már itt álltak egy-néhány kocsim a garázsban, amik majd kiinduló pontja lesz ennek az új gyűjteménynek, ahogy mi hívjuk, múzeumnak. És eldöntöttük azt is, hogy építünk egy erre alkalmas kiállítócsarnokot. Ezt megterveztettük, ami kizárólag ezeknek az autóknak a kiállítására és befogadására alkalmas. A múzeum 2017-ben nyitotta meg kapuit, mindössze 4 éve, és akkor nagyszabású beszerzésekbe kezdtünk, volt úgy, hogy 10-15 motorbiciklit vásároltam. Akkor hallottunk erről először. Igen, 10-15 motorbiciklit vettem, vagy 5-6 autót egyszerre. Akik ebben nagy segítségemre voltak, a Négyesi Pali, akit közismert Magyarországon, és a Nagy Péter, aki a restaurátor a múzeumnak, nagy lelkesedéssel, mindhárman nagy lelkesedésen vetettük magunkat bele az autószerzésekbe, és bizonyos tematika szerint igyekeztünk minden márkából legalább egy ikonikus darabot gyűjteni. Ezt akartam kérdezni, hogy mennyire tudatos a típusválasztás. Mert ugye beszélgettünk mi már régebben
mikor itt mentek a beszerzések, és ugye Péterrel telefonon is beszéltem, meg a Balázsjal is, Záradi Balázsjal, hogy látom, hogy van benne tudatosság, hogy most ez kéne, az kéne, de mennyire volt ez kőbevésve, hogy most nekünk a Maseratiból a Merakel, a Borgwardból az Isabella, vagy az AGS, vagy hogy mennyire kötötte magát ezekhez a dolgokhoz? Nem egy olyan egyszerű dolog, mert hogyha én azt mondom magának, hogy adok most 50 millió forintot a kezébe, megköszönöm szépen. Vegyen nekem érte egy Vauxhall Velox 1948-ban gyártott autót, amiből nekünk volt egy annak idején, amit az 50-es és 60-as években a családi autónk volt. Egyszerűen nincs. Tehát nem lehet meghatározni egy autótípust, hogy ez nekem kell, ha nem kapható meg a piacon. Mi volt az, amihez ragaszkodott? Ehhez például ragaszkodtam a Vauxhall Veloxhoz. Ragaszkodtam az Opel Olympiához, mert az megvolt. Ragaszkodtam az ezüstankos Kiscsepelhez. De ez a családi kötődés. Ez a családi kötődés. Ami már sokkal nagyobb nehézséget okozott, kellett egy DKV 200-as luxus, ami édesapámnak a motorbiciklije volt, képek is készültek, és a múzeum falán van. Az 1930-as évekből édesapámról is készült kép, ez nem volt. Magyarországon nem volt kapható, kerestük egész Európába, nem találtunk. Végül Hamburgba sikerült felkutatni egyet, rögtön telefonon lefoglalóztam a kreditkártyámmal, és még aznap elindult valaki Hamburgba, hogy azt a motorbiciklit az ég alól is azonnal hozza el. Tehát nem olyan egyszerű bizonyos dolgokat megkapni, tehát ha egy szép Aston Martint akarok, akkor nem tudom azt mondani, hogy na most pont ez az évjáratban, pont ez a darab kell, mert lehet, hogy nincs a piacon. Igen. Tehát ilyen értelemben néha türelemre van szükség, néha pedig egy komoly kutatómunkára. Tehát jártuk éveken át az összes nagy nemzetközi kiállítást, állandóan követtük a magyar piacot, tehát megvettem ugye az összes szocialista kocsit, ami létezett, megvettem a teljes Pannonia gyűjteményt, nem a teljes magyar motorgyártás palettáját, tehát gyakorlatilag minden egyes Magyarországon gyártott motor ki van állítva, olyan állapotban, hogy az hihetetlen. Két gyűjteményből jöttek ezek, az egyik a Sárvári Zoltán neve, gondolom közismert, vagy a Birgés István Kiskunfélegyházáról, talán nem annyira, de ők nagy magyar motorgyűjtők voltak, és hajlandók voltak olyan ritkaságokat is eladni nekem, különösen akkor, ha 3-at, 4-et, vagy 5-öt, vagy 10-et vettem egyszerre. Csomagban, hogy hihetetlen gyorsan gazdagodott ezzel a múzeum. Két kérdésem van még. Nekik egy életművük volt ez. De itt jó helyen vannak. És mindenki boldog volt. Ez fontos. Hát a Vauxhallnak külön története van, a Vácon egyetlen egy motorbicikli volt eladó, kimentem Vácra megnézni, és mondta, hogy ő nem adja el, tehát nincs értelme ide jönni. Hát mondom, tegyen már meg egy szívességet, hogy legalább emlékként egyszer utazhassak ezzel a Vauxhallal még egyszer. Beleültem, mentünk egy kört, és látta, hogy nyilván elhomályosodott a szemem, ugye, mert ugye ez volt a mindenem, a kocsinak. Bementünk a lakásba, és leültünk, és elbeszélgettünk, korombeli úriemberről van szó, és mondtam neki, hogy mi fog történni ezzel a kocsival, amikor te, meg én hasonló korra nem fogunk élni. Ez a legnagyobb fejfájásom, mondta ő.
Mondom, akkor csináljuk azt, hogy én kifizetem neked az autót, kiállítjuk a múzeumba, bármikor jöhetsz, vezetheted, de legyen itt. Simogathatod, de legyen itt kiállítva, és legyen a múzeum tulajdonában, olyan értelemben kiállítva. Ebbe a verzióba belement, és sajnos egy éven belül ő meg is halt. Tehát még az utolsó pillanatban a halálos ágyáról fölhívott, hogy van még neki egy Puch motorbiciklije is, és hogyha azt is átvenném ezt a fia... És átvette? Át. Helyes. Át, azonnal. Az is ki van állítva. És az utolsó kérdés, gondoljál meg, mit válaszol. Mi az, amire most leginkább fáj a foga, és nincs még meg a múzeum gyűjteményben? Ha egyet kéne mondani, mi legyen az? Azt kell mondjam, hogy van egy pont, amikor az embernek gyakorlatilag minden vágya teljesült. Ha van egy ilyen megelégedettségérzés, egy teljesen kerek a történet, nyilván lehet hozzáadni bármit még, de nekem nincs még a fantáziámban sem egy olyan darab, amit azt mondom, 6. haszakad, meg kell vegyem. Ezeken már évek alatt átmentünk, és azokra, amire nagyon fájt a fogam, és nagyon vágytam, azok már mind itt vannak. Úgyhogy most nem tudok, ha megszakadok, sem mondani egy olyan autót, ami nélkül ez a múzeum a jelenlegi formájában az én szemszögemből, mert ez személyes dolog, ez egy magángyűjtemény, ne lenne teljes. Ezt viszont nagyon-nagyon-nagyon kevés ember mondhatja el magáról, és én azok közé, a szerencsések közé tartozom, akiknek a sors hosszú életet, megfelelő anyagi hátteret biztosított ahhoz, hogy ez az álmom, ami nem egy olcsó álom, maguk tudják legjobban, valóra váljon. Itt talán az, hogy ez legyen valamennyire közkincs is, és ennek örülök, hogy a magyar veterán, autó, motor, rajongók között népszerűségnek örvendünk. Professzor úr, biztosíthatom róla, hogy amit itt összehozott, az tényleg minimum európai színvonalú. Nagyon-nagyon szép a gyűjtemény, és ami a legjobb ebbe az egészbe, és ezt mondom minden nézőnknek is, hogy ezek a tárgyak, ezek működnek és gurulnak. Amit én választottam, az egy BMW 502-es. Sokok miatt választottam ezt, például a sportosság, ami pont nem. Mert abban az időben, a második világháború után a BMW-hez még nem tartozott ez a sportosság image. Nagyon nem. Sőt, ez volt az az autó, amivel a luxus kategóriába próbáltak betörni, hogy megszorongassák a Mercedesnek elég magas eladási számait. Az 501-es sorozat elkészült 6 hengeres motorokkal, és már a megjelenés pillanatában rájöttek, hogy sajnos elég nehéz lett. Passzív biztonsági elemek, ez a alvászkeretes karosszéria, 1600-1700 kg körül volt az öntömege, és ahhoz ezek a korabeli 6 hengeres motorok nem voltak elég erősek. A Mercedesnek a pontonja fürgébb volt, gyorsabb volt, kelendőbb volt. Ezért aztán már a megjelenés pillanatában a vezetők tudták, hogy szükség lesz egy olyan motorra, ami tényleg a luxus kategóriába emeli a BMW-t. És ez volt BMW első V8-as motorja személyautóban, és 502-es nevet adtak ennek az autónak. A slangben egyébként barokkangyalnak is hívták, barokkengel, ugye németül, egyesek bajor angyalnak, és ez sem véletlenül volt, mert ez volt az első BMW, amit Münchenben gyártottak, illetve az első luxus modell, amit Münchenben gyártottak, ugyanis Eisenachból került
vissza a gyár. Ugye Eisenach szovjet terület lett a második világháború után, szovjetek által felügyelt terület, és onnan ment át a gyártás Münchenbe. Ez volt az az autó, amivel megpróbáltak a luxus kategóriába betörni, és ezzel az 502-essel, a V8-assal részben sikerült is nekik. Nem egyszerű feladata volt a BMW-nek a második világháború után, ugye szinte nulláról indultak, nem beszélünk, ugye a motorkerékpárgyártás már megvolt, de egyébként a jármű, a személyautógyártás az csak ilyen kisebb modellekkel próbált operálni, és ezért van nagy jelentőség az 500-as szériának, ezen belül az 502-esnek. Ugye az, hogy miért hívták barokk angyalnak, az azt hiszem mindenki számára világos. Ugye barokk, a túlzó formák, a túldíszítettség, kimondottan az 502-es tipikusan ezek a nagyon sok króm díszléc, króm ablakkeretek, és ezek a eltúlzott ívek, amik végig kísérik az autót, de nézzük meg a lelkét, a V8-as motort, ami tényleg igazán különleges volt, és utána ugye ez a V8-as után a BMW-nek már csak az M60-as V8-asa volt, ami évtizedekkel később jelent meg, és gyakorlatilag ez az a motortér, ahová bárhová nézünk, mindenhol látunk valami érdekességet. Például ezt a direkt motorszellőzést, vagy karternek is nevezhetjük, ugye a forgattyúváz itt egyben van, akkor még nem kellett zárt rendszer, aktív szénszűrő, kiszellőztették rendesen, de akár ezeket a szép tartályokat nézzük, vagy a beburkolt karburátort, ugye ez egy dupla torkú Solex karburátor volt rajta, és még nem beszéltem a motorról. Ez az ő időszakában, ez egy OHV motor, de a saját korában egy nagyon korszerű motor volt. Könnyűfém motorblokk, öntött vashüvelyekkel, alumínium hengerfejekkel, tehát könnyűfém az is, nagyon könnyű, nagyon jól hangolt, és ez a modell már a legnagyobb motorral gyártott, 120 lóerős, 3200 köbcentis V8-as OHV-vel. A korábbi motorokról mondták, hogy másolták innen-onnan a BMW, de ez egy saját fejlesztés. Hasonlít bizonyos dolgokban, de nagy különbségeket nem lehet csinálni, tehát az összes ilyen motor azonos. Ez a motortér, az összes nyitás, a nyitása minden fémből van, ugye akkor még kevesebb műanyagot használtak, és tényleg öröm ránézni. Ami egy dolgot ki szeretnék emelni, az, hogy ugye ezek a beömlők, amik itt vannak, ezek nem a motorhoz vagy a hűtőhöz szállították a levegőt, hanem ezek az utastérbe. Olyannyira, hogy pollenszűrője volt, ugye ez a fémforgát szűrő, amit egy picit meg kellett olajozni, és így az összes beáramló levegő ezen keresztül ment, és az olaj szépen megfogta a port, tehát nem jutott be a luxus utastérbe. Ezt vissza is teszem. A kitámasztóra G, légy szíves, filmezz rá, hogy mennyire átgondolt ez is, és mennyire szépen meg van csinálva, bekattan, és itt van egy olyan pontja, ahol picit ilyen nagyobb húzással kell húzni, és akkor indul le. Tehát kitámaszt, de nem kell oda nyúkálni, egy átgondolt dolog. Bekattan, és már ahogy emeljük, itt érezzük a problémát, amivel szembesültek, hogy nagyon nehéz. Nagyon nehéz az autó, és ez minden egyes ajtónyitáson is érződik. És suicide door, tehát a hátrafelé nyíló ajtó, viszonylag keskeny B-oszloppal, és jól látjátok, gyönyörű az egész. Tehát nem csak a restaurálás, mert az is gyönyörű, meg az egész modell, hanem gyönyörű, ahogy kiképezték, ahogy próbálták széppé tenni az utasteret a bőrrel, a fával, a rátétekkel, ezekkel a kapaszkodókkal itt hátul. Nagyon, nagyon szép volt.
Na most lebukták is. Gyere, Bence. Mindenki kint bandázik, te meg itt bent ücsörögsz. Mit csinálsz? Képzeld el, hogy kaptam egy doboz fényképezőgépet Tányától, fotós, és ezek dekorációs gépek voltak. Most csak. Ez 1917-es fényképezőgép. Megpróbálok ide leülni veled szembe. Ez pedig egy második világháborús Kodak. Aha. És azt csináltam, hogy hát ez is nagyon koszos volt, meg ez egy ilyen dekoráció volt, hogy felszívtam magam, és szétszedtem, eltakarítottam, megjavítottam, összeraktam. Van nálam kioldó zsinór, mindig van, meg van nálam egy korabeli statív, meg vannak nálam olyan filmek, amiket át tudok alakítani, hogy ebben jó legyen. Úgyhogy majd ezzel szeretnék most mindjárt fotózni korhű autókat. Tehát azt mondod, hogy ez nem működött, most meg működik? Igen. Hát ilyen hasonló állapotban volt, mint ez. Hát ilyen nagyon koszos volt, meg hát nem működtek bizonyos funkciói. Menő vagy, hogy ezzel ütöd el az idődet? Hát szeretek ilyesmivel foglalkozni. Úgyhogy Csíkkal megbeszéltük, mert itt van például egy filmem, ami 1987-ben járt le, ezek újak, ez 2002-ben járt le, de inkább egy 400-assal meglőjük, mert... És mit kell átalakítani rajta? Meg kell nézni, mert ez a, hogy is van, 260-as, azt hiszem ennek a filmnek a neve, és én ugye 120-asra fotózok, ami középformátum, és hát van egy kis különbség. És lehet, hogy ez itt nem fog beleférni, akkor azt le kell vágni körbe, de mindjárt megnézzük, hogy nem fér bele, úgyhogy le kell csupaszítanom, vagy elbújok a sötétben, és erre áttekerem ezt a filmet, igen. Mert ez ugye ez film, meg fotópapír, mert ennél a középformátumnál, ezen a kis ablakon látom, amikor tekerem, hogy éppen hol tartok. Aha. Ezt ki kell nyitni, és akkor ezen mindenféle számok vannak, attól függően, hogy 6x6-os, 6x9-es, vagy milyen képet csinálok. Úgyhogy most az lesz, hogy levágom a karimáját körbe, befűzöm, és akkor próbálok valami korhű autót fotózni hozzá. Ilyen 6-tal megnézzük, hogy mennyi. Ez szerintem még megy. Milyen film van benne? 400-as. Ezt mondtad. És új. Ez így jó. Ez így már jó. Várjál. Most sokkal fontosabb, hogy számoljuk ki lábban a távolságot. Várjál. Hol a film? Itt a film síkja. 3 méter. Ez hány láb? Oké. Nos. Művészet van, G. Nem haragudjatok. Nem Google. Áll. Peti, az állásban nem menj bele, légy szíves. Jó az áll. Jó az áll. Azt fogjuk csinálni, hogy a fókusztávolsággal fogok játszani. Izgalom a tetőfokára hág. Itt van a második világháborús fényképezőgép, amit Tányától kaptam. Ez neki csak dekor volt. De hát, hogyha egy fegyver előkerül a színpadon, az el is fog sülni. Igen. Na, van nálam 1.25-ös Rodinál bekeverve, véletlenül. Van nálam fixír, véletlenül, és akkor itt van egy ilyen Patterson tank. Következő fog történni. Oda bevegyük a sötétbe. Ezt átállítom 35 mm-esről rollfilmre. Oké. Hát még minden az. Oké, ez most már rollfilm. Bemegyek a sötétbe, ebből kiveszem a filmet. Belefűzöm ebbe a csigába, belehelyezem rá, és utána akkor kijövök. Jó, úgyhogy most egy picit akkor el fogok tűnni. És indul.
Mennyit kell ráönteni, hogy ellepje? Aha. Hát egy kicsivel többet szoktam mindig ráönteni. Közben mozgatod? Hát az elején egy picit kell agitálni. Ez is egy ilyen vallásvita, mert van, aki azt csinálja, hogy a tetejét ráteszi, és X időnként megforgatja. Én ezt így szoktam, egy picit átforgatom, meg esetleg az elején ne legyen benne buborék. De ennyi. És akkor most van 5 percünk. Így, most ilyenkor lehetne még ehhez ilyen stoppert, ami megállítja a hívást, meg mindenféle hülyeséget. Én csak rájöntem a fixit. Háborús körülmények között, ugye. Nincs meg a buborék. Picikét átforgatom. A fixit az annyira nem érdekes, már nem érzékeny az időre. Beállítok rá egy 400-as, hát 7 perc. Az előhívásod igazából savak meg dugok játéka. Csikóssal azt terveztük, hogy kafenollal hívunk, ami azt jelenti, hogy kávéval hívunk, aszkorbinsabbal fixálunk. Na nézzük, hogy van-e benne valami. Ezen van kép. Király. Ezen van kép. Mutasd meg nekem egy picit a fejünk felé. Hát, hogy aztán most itt fókusz van-e, vagy hogy mi van, de ezen... Egy autó kivehető. Ezen van értékelhető kép. Második világháborús kamera, amit itt a lakóautóban, most már a Csikósnak is bevallom őszintén, hogy nem találtam meg a kis csavarhúzóimat, úgyhogy egy húsvágókéssel szedtem szét az objektívet. Mert mondta, hogy van ilyen pici csavarhúzó készleted? Hogy ne lenne, még szép? Nem, húsvágó volt. Hol a? Itt van. Na hát úgy gondolom, hogy ezzel még azért tartoztunk a Speedzone nézőknek. Nem újjon eladás amerikai V8 hang nélkül, méghozzá az egyik létező legklasszikusabb amerikai autó. Nyilván mindnyájan kitaláltátok már, hogy a Ford Mustangban ülök, mégpedig nem akármilyen Mustangban, ez ugyanis egy első szériás 1966-os 289-es, azaz 4700 köbcentis 210 lóerős Mustang. Minden pónikarok pónikárja, minden pónikarok ősatja, amit ugye az a Lee Iacocca hívott életre, aki bábáskodott a Mustang projekt fölött, mégpedig a Ford ügyvezető igazgatójaként, vagy General Director, Managing Director, nem is tudom, hogy fordítanak, leginkább talán ügyvezető igazgatójaként. És egy nagyon érdekes adalék az egész Mustang történethez, mert most tényleg csak dióhéjban érintünk, meg mondunk el, hogy a formatervező csapat vezetője egy Oros József nevű formatervező volt, ő egy erdélyi magyar formatervező, neki köszönhetjük ugye ezt a klasszikus Ponycar Mustang formát. Nagyon lényeges, hogy amikor lefektették az új típus alapjait, akkor 5 alapelvet kellett követniük szigorúan, mikor kitalálták, legyen 5 méternél rövidebb, sikerült, legyen kardlóülés benne, korabeli, sikerült, legyen padlóváltós,
sikerült, mert ugye a kéziváltós is ugyanez, ne legyen 1100 kilónál nehezebb, sikerült, és ne legyen $2500 drágább. És ez is sikerült. Ez egy nagyon komoly vállalás volt annak idején, és ugye feltételezte, hogy a Mustanghoz már meglévő Ford alkotóelemeket és alkatrészeket használnak, ezért lett a java része amúgy a Falconból átvéve, és még ez a V8-as automata váltós sem lett nehezebb 1361 kilónál. Óvatosan becsülték meg, annak idején 64-be kezdték gyártani, a 65-ös modellévet, ezért léteznek a 64 és feles évjáratok, amit így hívnak egymás között a Mustang rajongók. Ez egy 66-os, mint már elmondottam. Óvatosan becsülték meg annak idején, mert nem tudták, hogy hogyan fogadja majd a piac ezt az új típust. 100 000-et akartak eladni az első évben, na ehhez képest az első 3 napon 22 000-re jött megrendelés, az első évben több mint 300 000-et adtak el, és 3 év alatt 1.300.000 Ford Mustang kelt el, ami rettentő jó szám volt. Ugye ez a mai napig legrégebb óta gyártott típusnév a Ford palettáján, azt hiszem a 6. vagy a 7. generációját éljük meg most a Mustangnek, és ugye ez a legklasszikusabb, lehet, hogy sokaknak nem ez a legszebb, hanem a Fastback, ugye a csapott hátú, az, ami mindenkinek bejön, de igazából ez a kétajtós kupé volt az eredeti Ford Mustang. És itt ülünk most egy rendes V8-as, automata, piros, tűzpiros, 66-os Mustangba. És hát olyan, amilyen korabeli amerikai. 210 lóerőt tudott ez a motor, ami akkoriban azért nem volt kevés, és hogyha hozzáveszünk, hogy tényleg nem nehéz ez az autó, meg hát azért itt a köpcenti fütyüli össze a powert, nem a turbo, azért ez egy nagyon-nagyon más világ, ez az old school amerikai V8. Nyilván iszonyatos lógása van a kormánynak, nézzétek meg, ennyit forgatok rajta és semmi nem történik, de hát nem is ezekre a kis kanyargós utakra találták ki ezt az autót. A kickdownja az valami eszementül érzékeny. És azért szépen ülünk benne. Nagyon rengeteg extra felszereltséget lehetett hozzá kapni. Egy nagyon jól konfigurálható, tényleg elérhető áru autót hoztak össze. Imádnivaló. A maga Bumfordi módján egy imádnivaló autó amúgy. És ez még a klasszikus elejű. Nézzétek meg, de gyönyörűek a vonalai még ennek a kupénak is. Sokáig kellett néznem nekem is, mert nyilván már csak a bulit miatt is a Fastback az, ami az ember szívét megragadja, de azért ebbe is van valami, ezen az American Wheels felni szettel együtt, ebbe a piros színben, ebbe a büfögős V8-al, nem is az a legnagyobb motor, ugye, mert a következő generációkban lett benne a Big Block Ford motor, de azért ez is elcibálja bőven ezt a bódét. Elől 2-s keresztlengőkarunk van, hátul merevhíd, korabeli építési szabályoknak megfelelően, vagy autóépítési szabályoknak megfelelően. És klasszikus ez a műszerfal, ezt szépen áthozták a Retro Mustangba, ugye az első Retro Mustangba, a mostani már azért nem ilyen. A tipográfia, az elfektetett órák, minden. A nagy króm váltókar, itt ez a hosszú kardán alagút, ezzel a betéttel, és van benne hely, és majd mindjárt fogunk haladni is, majd előzünk egyet. Van szélzaj, az úttartás az nyilván ilyen, de hát 1966-ot írunk, és Amerikát. Azért ez egy nagyon-nagyon más világ. Akkoriban nem voltak különbek az autók, tegyük hozzá, és a Mustang tényleg egy kompakt méretnek számított, bár nem volt egyedi ebben a méretosztályban,
de azért mégiscsak egy klasszikus, na. Ezt nem hagyhattam ki, ne haragudjatok. Bocsásson meg nekem a világ, hogy a Ford Mustangot ezt nem mellőzzük. Szépen fog ennek a féken, de nincsen semmi gond. Most? Ez az! Woohoo! Azért benne van. Nyilván a Mustang történelméről könyveket írtak. Filmeket forgattak. Minden információ elérhető róla a neten. És nyomtatásban is. Ki fogjuk majd vesézni alaposabban. Igazából ez most csak az élet, hogy legyen, mert jó. Mindenkinek kell néha egy kicsi ilyen is. A sok tesztautó után, tudjátok, néha jó visszatérni a gyökerekhez. Még az ilyen gyökérnek is, mint én vagyok. És a Ford Mustang az valahol azért az amerikai autóipar egyik alappillére. Tetszik vagy sem. Én most beleautózok itt ebbe a gyönyörű tájba. Remélem tetszett ez a mai adásunk is. A Pannonportja második megállója. Bízhattok benne, hogy azok az autók, amiket itt láttatok, azok bizony föl lesznek dolgozva, és így lesznek feldolgozva. Mert nem nézegetni jöttünk őket, meg nem nézegetni jövünk őket, hanem vezetni. És fogjuk is. Iratkozzatok fel, várjátok a következő epizódot. Én voltam Pista, Csík, Göbi, meg a stáb, mi mindannyian. Nagyon szerettük ezt a helyet. Ez egy nagyon-nagyon európai, nagyon jó hely. Le a kalappal a professzor előtt. Találkozunk még. Sziasztok! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami menő speedzónos cucc kell, akkor irány a webshop.